Sziasztok! Hát majd mélyebb témával készülök nektek ebben a 10 percben itt az Anyasebb vonalon, ami nem más, mint az, hogy babát szeretnék, de nem jön. Ez a téma amúgy egy nagyon sok oldalról meg lehet ezt közelíteni, és tényleg próbálom nektek ezt úgy átadni, hogy ne legyen az, hogy hú, ez most nagyon ilyen spiri, meg hú, ez most nagyon ilyen hókuszpók, hanem nyilván vannak olyan dolgok, amikor azért nem jön össze a baba, mert különböző betegségekbe kell mondjuk szenved a nő vagy a férfi. Ilyen lehet mondjuk akár egy endometriózis, ami ugye most már a legtöbb nőnél ott van, mint kiváltó, például, hogy nem tudnak fogadni ugye a kisbaba, hogy ez egy olyan probléma lehet, vagy a PCO, inzulinrezisztencia és társai, amilyen nagyon kis súnyi dolgok, és nem is gondolnánk rá addig, amíg ezt ki nem vizsgálják nekünk. De minden testi tünet és testi betegség mögött igenis lelki szintű elakadások vannak. Ezt már rengeteg orvostudomány is ugye alátámasztja, és igenis vannak csodák, nevezzük őket így, amikor hirtelen megoldódnak lelki blokkok, és hopp, összejött ez a baba, hopp, meggyógyult az ember, eltűnt a betegség, és nem tudnak rá magyarázatot adni, hogy miért, mi másért, hanem azért, mert lelkileg helyre tettük magunkat. Ilyenek lehetnek például, amikor felmenőktől hozunk ilyen kis, én ezt ilyen címkézéseknek hívom, meg ilyen kis elrejtett tudatalatti dolgoknak, amikor tegyünk fel egy példát, hogy mondjuk a ügmamának az volt a gondolata, hogy addig már pedig nem lehet gyereked, amíg nincsen családi házad, és egy albérletben laksz. Most csak mondtam valamit. Vagy amíg nincsen meg az anyagi biztonság, hogy mindene is meg legyen annak a gyereknek. Rengeteg szülőnél magamról is tudom, hogy a gyerek hozzá a sikert amúgy az anyagi világba. Nagyon, nagyon durva összeköttetések vannak amúgy ezzel kapcsolatban, és erről is egy külön videót lehetne csinálni, hogy mennyi mindent tud energetikailag hozni egy új kis lélek. De visszatérve szóval, hogy ezt mondja ügmama, aztán jön mamára, a mama adja anyának, anya meg szépen nekem, és mondjuk lehet, hogy ez csak így gyerekként ültette el bennem, mondjuk amikor babáztam, nem tudom, 5 évesen, hogy jó, azt igén, majd neked, akkor lehet majd gyereket, hogyha... Ez tényleg csak egy példa, nekem nem volt ilyen. De hogy amikor meg ott állok, hogy mondjuk én megbeszélem a férjem, hogy jöhet, akkor most akkor mindketten vágyunk a gyerekre, jó, akkor feküdjünk rá, és hajrá, és akkor ha jön, akkor jön, jaj, de jó, hú, de várjuk, és nem jön, és nem jön, és nem jön, és nem jön, és ott állsz, hogy minden rendben van velem, egészséges vagyok, végigmentél minden vizsgálaton, és akkor azon gondolkozol, hogy de hát akkor mi az, ami nem jön ez a baba, és szépen elültettek egy kis morzsát ott a fejedbe, ott a tudatalattéből, hogy már pedig addig nem jöhet, amíg albérletben vagy. És mondjuk, hogy albérletben vagytok a pároddal még, vagy a férjeddel, vagy ti abból is akartok lenni, nincs ezzel semmi. Tehát rengeteg olyan apró dolog van, amikre nem is gondolnak oly sokan, hogy igazából miért nem jön ez a baba. A másik ugye, hogy amikor vágysz, legyen az, most ugye a baba a témánk, de bármire vágysz az életedben, és most lehet azt mondani, hogy persze, hogy vágyok rá, mert már 40 éves vagyok rá, hogy ne vágynék már a gyerekre, és különben se jön 3 éve, vágysz valamire, akkor a vágy, mint energia, valójában egy hiányérzetet kapcsol be. Azt jelenti a vágy, hogy nekem valami hiányzik az életemből. A hiány pedig amúgy egy taszítást is fog hozni. Tehát meggörcsösséget. És amikor ez itt szépen találkozik, akár tudatosan, akár tudat alatt, akkor
te taszítod ezt a kis lelket. Következő fájó pont lehet ugye még az, amikor látod, hogy na, másnak milyen könnyen jön, pedig nem is akarták, meg amúgy is milyen életet él. Sokszor egy lélek azért választ amúgy beteg testeket, vagy függőségben élő testeket, mert vagy neki is van vele dolga, és így kell megtapasztalnia. Vagy ez hozhat egy megoldást a függőnek, amivel vagy él, vagy nem, vagy először ér, aztán ugyanúgy visszaesik. Tehát rengeteg ilyen van, mert amikor ugye leszületünk, ezt az első videómban mondtam is, megírunk életfeladatokat magunknak, legírjuk azt, hogy miket szeretnénk átélni. És lehet, hogy ez a lélek úgy akarja átélni mondjuk az elvonásnak a tünetét, úgy akarja megélni azt, hogy ő szabad, hogy amikor ez az anya, amikor terhes, táplálja magát a nikotinnal, a pohárborral, a nyugtatóval, a tök mindegy, bármilyen függőszerrel, droggal, akkor a babára ugye kihatása van. És amikor ez a kisbaba megszületik, akkor elvonási tünetei lesznek. Borzalmas amúgy ezt így gondolni is, de ő ezt írta meg magának, neki ezen át kell mennie, valamit ezen meg kell tapasztalnia. Ez az ő élete. Ő akarta ezt az anyukát, ezt a szülőt. Amit el szoktam még mondani, hogy érdemes ránézni arra, hogy történt-e családon belüli erőszak. Lélekszinten, szellemi szinten, fizikai szinten, értek-e olyan traumák, értek-e olyan érintések, ami miatt te nem tudod befogadni azt a lelket. Nyúlt-e hozzád úgy a nagypapád, vagy az apukád, hogy te elkezdted így elutasítani a férfi energiát. És valamiért, amikor együtt vagytok a pároddal, te nem tudod befogadni őt. És hiába van nálatok minden rendben. Valamiért tudat alatt taszítod ezt a férfi energiát, és a megtermékenyülés nem sikerül. Ezek nagyon aprónak tűnő dolgok, de ilyenkor igenis nagyon sokat számítanak, hogy csak felismert, hogy Úristen, nekem a papám, nem tudom, megcsípte a fenekemet, és hogy nekem az Úristen mit váltott ki belőlem. Most csak ez egy példa, és ha ezt te felismered, és ott van az eszköz a kezedben, hogy te ezt el tudd engedni, mert milyen könnyű ugye azt mondani, hogy engedd el. Engedd el. Tedd magad túl rajta, engedd el, nem történt semmi baj. Hát ez nem így működik. Arra egy eszköz kell, egy módszer kell, egy feldolgozást kell, és utána el tudod engedni. Szabadon. Tényleg úgy, hogy nem maradjon benned semmilyen tüske. Ami pedig még szeretnék még elmondani nektek, és azt hiszem erről is beszéltem az első videóban, de nem biztos, hogy de valójában azzal, hogy kijelented, hogy egy test vagy egy test vagy, azzal elengeded azt, hogy megenged magadnak, hogy te egy korlátlan lény vagy igazából, akinek jár minden ebbe az életbe. Jár a boldogság, a szeretet, a gyermekáldás, minden, a vállalkozás, az autó, minden, amit csak szeretnél, az neked jár az életedbe, és igenis létre tudod hozni, ha kijelented azt, hogy te nem csak egy test vagy, hanem te egy végtelen lény vagy, végtelen lehetőségekkel, és az életedbe könnyedén áramlanak a dolgok. Nem kell, az élet nem úgy működik, hogy meg kell szenvedni mindenért, mert amiért te megküzdöttél, megszenvedtél, na,
az a jó. Nem. Az életedben igenis könnyedén is áramolhatnak a dolgok, és te nem csak egy test vagy, hanem egy korlátlan lény. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy eljutott hozzátok egy icipici kis üzenet ebből az egész miért nem jön a baba témából. És hát ha lehet, hogy most rossz, mert bekapcsolt, hogy úristen, tényleg engem is. Nekem is mondott ilyet anyu, és lehet, hogy ez most elsőre rossz, de ha megvan a felismerés, hogy, vagy csak elkezdesz azon gondolkodni, hogy oké, na akkor mutassátok meg, hogy mi az, mi lehet az a jó Isten, ki mibe hisz. Az Isten, az univerzum, a csillagok, a mesterek, akárki, az angyalok. Hogy na, akkor most mutassátok meg, hogy mi az a blokk az életemben, amiért nem jön a baba. Vagy csak kérdezd az energiát, hogy kéred ezt az energiát, hogy be tud fogadni ezt a kis lelket a testedbe, mert neki igen, a testedre van szükség, hogy leszülessen. De mint korlátlan lény, próbáljál csatlakozni ez a kis lélekhez odafent, és nyugodtan beszélgessél vele, hogy te készen állsz arra, hogy ő leszülessen, és hogy tudod, hogy akkor fog jönni, amikor neki is jó, és neked is a legjobb. Úgyhogy remélem tudtam nektek segíteni, és várlak titeket szeretettel a következő YouTube videón is, és elérhető vagyok számotokra, vagyok el a segítség. Sziasztok!